Action blue. Blue contact. Blue action. Action blue. Blue, first attention, okay? Center. Саймадан мыкты үй интернети жана TV менен бирге жайды карай. Интернет секундасына 300 жана 500 мегабитке чейин. Ылдамдыгы тим эле кайф. 220дан ашык телеканал. Ар кандай табит үчүн. 5 онлайн кинотеатр. Тасмалар, сериалдар жана мультфильмдер акысыз. Кубаттуу гигабиттик Wi-Fi роутер акысыз. Баасы айына 1080 сомдон баштап. Тез арада билдирмеңизди калтырыңыз. Blue contact. Action blue. Blue action. Up. Center. No. Center. Red action. A címszőnyegen piros mezőnyben Zsamila Bagelgenova, Metszége Milani Zsamila Bagelgenova, Kazaksztán. Action red. 74 kg-os szabadulás a férfiakkal fordítik ezen a szőnyegen. A next match is freestyle, 74 kg in red, pirosra, Indra Rakidze, Georgia, Belgium, Action blue. in red and blue, Lambert Blue action. India. Up center. Center. Hölgyeim és uraim, a győztes, ladies and gentlemen, the winner of event A, az ásztőnyegen, David Kerr from the United States of America, az Amerikai Egyesült Államokból. Contact blue. Maradunk ketten a súlycsoportban az ászszőnyegen, férfi szabadfogás 74 kg-ban, piros mezben érkezik Japánból, Kota Takahashi, ellenfele pedig a szlovák Tajmuraz Szalkázó. The next matches at the Center. Contact blue. No finger. Blue zone. Contact blue. Az ászőnyegen, végigveznek Lányolát és Sárkázának, többszörös Európa-bajnok, 2-szeres egészségpontosan, kérdés és bronzérmes, és lesz Blue action. Blue contact. Japán verseny
21 éves piros Blue up, center. illetve a vesztetében a főszolgálat világbajnok. No, wait. Center. Blue, center. Geç geri Goka. Vaktas. Gir. Hadi. Vaktas. Давай. Dön. Action blue. Gires koşalım. Gires. Giriş gerek. Kontak. Çok güzel. Red action. Ya akurat. Getir. Action red. Red action. Up center. Hayır, üstü değil. Dayı getir. Blue up center. No, center. Ekat, lütfen. Kontrolde. Yanındaydı, dayı getir. Gitmele sekret oldu başlarda işte. Red no finger. Yaxşı, al deyim getir. Öyle götürketçe. Çıkarsın yanında, akurat. Akurat nadir. Action red. Başında blue tutmadı. Anlar dişlerdi. Kontrolde dişlerdi. 15. Gelecek. Başında. Red action. Ladies and gentlemen, the winner at the Mat B from Kyrgyzstan, Orozovek, Totmandatov. A vészfőnyegen 74 kg-ban győz pirosmezben Kyrgyzsztánból Orozovek, Totmandatov.